Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Koro Mare Kumavina Kedaya Jagata Samsare Krishna Chaitanya Prabhu Daya Koro Kumavina Kedaya Jagata Samsare
Divine Grace Sri Bhaktivedanta Swami Maharaj Shri Prabhupada Ki Jai Om Vishnupad Paramahamsa Parabhadapacharya Stada Sata Shri Srimad Divine Grace Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Swami Maharaj Prabhupada Ki Ananta Kota Vaishnava Ki Diskan founder of the Acharyas Divine Grace Shri Prabhupada Ki Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Prem Se Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudeva Gaura Bhakti Vrinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Ki Navadi Maya Bodham Ki Agamayi Ki Mayi Ki Tulsi Devi Ki Bhakti Devi Ki Sankirtan Yogya Ki Shri Harinam Sankirtan Ki Samaveta Bhakta Vrinda Ki Shri Shri Dhantai Jaya Guranga Ki Bhok Vimananda All glory is to the Samadhi glory is to the Samadhi glory is to the Samadhi all glory is to Shri Shri
Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Reading from Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, Chapter 1, Text 29. A Chaitanya Charitamrita Madhya Lila első fejezetéből a 29. verset olvassuk. Chaitanya Seva, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Chaitanya Gau, Lau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Nama, Chaitanya, Chaitanya, Ye, Bhakti, Bhakti, Kare, Hare, Se, Se, Mora, Mora, Prana, Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lau, Chaitanya Nama, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lau, Chaitanya Nama, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lau, Chaitanya Nama, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Ladies. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama. Chaitanya Seva, Chaitanya Gau, Lao, Chaitanya Nama, Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana. Chaitanya Ye Bhakti Kare Se Mora Prana, Chaitanya Seva, Chaitanya Seva, Sri Chaitanya Mahaprabhu. Szolgáld Sri Chaitanya Mahaprabhut. Szolgáld Sri Chaitanya Mahaprabhu, Chaitanya Gau, Chaitanya Gau, chant about Sri Chaitanya Mahaprabhu. Énekelj Sri Chaitanya Mahaprabhuról. Énekelj Sri Chaitanya Mahaprabhu,
Lau, always take. Mindig vedd. Chaitanya Nama, the name of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu nevét. Chaitanya, unto Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu. Az Úr Sri Chaitanya Mahaprabhunak. Ye, anyone who. Bárki, aki. Bhakti, devotional service. Odaadó szolgálatot. Kare, renders. Végez. Say, that person. Az a személy. Mora, my. Enyém. Prana, life and soul. Életem és lelkem. Translation. Nityananda Prabhu requested everyone to serve Sri Chaitanya Mahaprabhu, chant his glories, and utter his name. Nityananda Prabhu claimed that person to be his life and soul, who rendered devotional service unto Sri Chaitanya Mahaprabhu. Nityananda Prabhu mindenkit arra kért, hogy szolgálják Sri Chaitanya Mahaprabhut, zengjék dicsőségét, és énekeljék nevét. Nityananda Prabhu kijelentette, hogy aki odaadó szolgálatot végez Sri Chaitanya Mahaprabhunak, azt életének és lelkének tekinti. No purport. Nincs magyarázat. I don't know why there's no purport. Nem tudom, hogy miért nincs magyarázat. I think it's because the whole Chaitanya Charitamrita is the purport. Talán mert az egész Chaitanya Charitamrita a magyarázat. Om Jnanatimirandasya Ukam Karoti Vachanam Pangum Nangayate Giri Yadvivatamaham Vande Shri Guru Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nityananda Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvishesha Shanyavari Apastitya Deshatarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasani Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So, I think today we're supposed to speak about Lord Nityananda. Azt hiszem, hogy ma az Úr Nityanandáról kellene beszélnünk. Although I gave class on Nityananda's appearance day. Habár tartottam leckét Nityananda megjelenési napján, But we didn't speak so much about Lord Nityananda's pastimes. de nem beszéltünk olyan sokat az Úr Nityananda ketteléseiről. And we said then that I would try to discuss some of them today. És akkor azt mondtam, hogy ma megpróbálunk többet beszélni róla, vagy néhányról beszélni. On Nityananda's appearance day, we chanted the Nityananda Astakam composed by Vrindavan Das Thakur. Az Úr Nityananda megjelenési napján elénekeltük a Vrindavan Das Thakur által írt Nityananda Astakát. And we spoke a little bit about Vrindavan Das Thakur's relationship with Lord Nityananda. És beszéltünk egy kicsit Vrindavan Das Thakur és az Úr Nityananda kapcsolatáról. His inspiration and motivation for compiling Sri Chaitanya Bhagavat coming from Lord Nityananda. Arról, hogy ő az Úr Nityanandától kapta az inspirációt arra, hogy megírja a Chaitanya Bhagavatát. And we also spoke about
the reason why he said certain things within the context of Chaitanya Bhagavat in defense of Lord Nityananda. És arról is beszéltünk, hogy milyen dolgokat mond ő a Chaitanya Bhagavatában az Úr Nityananda védelmében. We're not going to repeat all those details today. Ma nem fogjuk ezeket a részleteket elismételni. We just explained and we cited Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur why Vrindavan Das Thakur was so emotionally involved in his composition of Chaitanya Bhagavat. Csak megmutattuk, magyaráztuk, hogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mit mond arról, hogy Vrindavan Das Thakur miért volt érzelmileg annyira beleinvestálva ebbe a kapcsolatba. Because although Lord Nityananda was certainly the most munificent in his distribution of Gora Prema, Krishna Prema, mert ha bár az Úr Nityananda kétségtelenül a legnagylelkűbb adományozója a Gora Prémának és a Krishna Prémának, some people did question his appearance. voltak, akik kérdőre vonták a megjelenését. How he appeared, because he appeared as an avaduta. Mármint, hogy nézett ki, mert úgy nézett ki, mint egy avaduta. And for an avaduta, he doesn't conform to any social norms. És avadutaként nem tett eleget semmilyen társadalmi normának. That's the nature of an avaduta. Ez egy avaduta természete. And he didn't even conform to any social norm in terms of his external designation of being, whether he was a sannyasi or household or brahmachari. His behavior was completely transcendental. És a viselkedésre egyáltalán nem tett eleget annak, hogy ő most családos, szanyászi, vagy brahmacsári, vagy micsoda, teljesen transzcendentálisan viselkedett. And even an associate and a classmate of Lord Chaitanya once came to Mahaprabhu and posed some doubts about Lord Nityananda and wanted Lord Chaitanya to clear them up for him. Még az Úr Chaitanya egy osztálytársának egy társa, és egyszer az Úr Chaitanyához fordult, hogy segítsen neki a valamilyen kétségét eloszlatni. Which Lord Chaitanya completely cleared up. Amit az Úr Chaitanya teljesen tisztázott. And subsequently that same Brahmin associate sent back to Navadvip and went to Nityananda, fell at his feet and said, I fully understand now. És végül ez a brahmana tisztelet küldve Navadvipbe, és Nityananda lábaihoz borult, és mondta, hogy most már mindent értek. We won't go into all of those details. We covered them 2 days ago. Ezekben a részletekben most nem fogunk belemenni, mert 2 napja beszéltünk róluk. Although we may mention some of those things today in discussing Lord Nityananda. De lehet, hogy egy pár dologra vissza fogok utalni, ahogy az Úr Nityanandáról beszélünk. Who is Nityananda? We know he is none other than Lord Balaram. Kicsoda az Úr Nityananda? Tudjuk, hogy ő nem különbözik az Úr Balarámtól. Just as Narottam Das Thakur says that Brajendra Nandana Jay Sachi Sutta Hoilo Se Balaram Hoilo Nitai, that just as Brajendra Nandana, Lord Shri Krishna appeared as Lord Chaitanya, Lord Balaram appeared as Nityananda. Ahogy Narottam Das Thakur mondja, hogy Brajendra Krishna az Úr Chaitanyaként jelent meg, az Úr Balarám, ő pedig Nityanandaként jelent meg. And Lord Balaram, just as Lord Balaram is always in the mood of service to his brother Krishna, in the same way Lord Nityananda is always absorbed in the mood of service to Lord Chaitanya. És épp úgy, hogy az Úr Balarám állandóan szolgáló hangulatban viszonyul az Úr Krishnához, a testvéréhez, ugyanúgy az Úr Nityananda is állandóan szolgáló hangulatban fordul az Úr Chaitanyához. Although Lord Balaram is the Supreme Personality of Godhead, Habár az Úr Balarám az Istenség legfelsőbb személyisége, he is a Svamsa expansion of the Supreme Lord. a legfelsőbb Úr Swamsa kiterjedése. And actually, there's no difference between Lord Balaram and Krishna, a few slight differences. És valójában nincs különbség az Úr Balarám és Krishna között, csak egy pár apró különbség van. Krishna's complexion is blackish, Lord Balaram's complexion is whitish. Krishna színe feketés, Balarámi fehéres. Krishna carries a flute, Lord Balaram carries a buffalo horn. Krishna fuvolát visz magával, az Úr Balarám egy bibajkürtöt. And
Krishna is the Supreme Personality of Godhead, and Lord Balaram is always absorbed in the mood of service to him. És Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége, az Úr Balarám pedig állandóan el van merülve a neki végzett szolgálatban. In fact, Kaviraj Goswami describes this point, Panchatattva Ekavastu Nahi Vikichu Veda Rasa Asadita Tabu Viveda Viveda. And he explains this point in Chaitanya Charitamrita that the Panchatattva, they are Ekavastu, they are on the transcendental platform, spiritual platform, they are absolute one. Krishnadász Kaviraj Goswami magyarázza a Chaitanya Charitamritában, hogy a Panchatattva Ekavastu, vagyis ők valójában a transzcendentális síkon egyek. But in order to taste rasa, de azért, hogy megízleljék a rasszát, there has to be a distinction between them. kell, hogy legyen közöttük különbség. Rasa asvadita tabu vivida viveda. This is how they relish. The Supreme Lord relishes the associates of his expansions and his associates. Így tapasztalja meg és élvezi a legfelsőbb Úr az ő különböző társait. So Lord Balaram is the very first expansion coming from Krishna. Az Úr Balarám az első kiterjedése Krishnának. But as Kaviraj Goswami explains in Chaitanya Charitamrita, he is always in the mood of service. De ahogy Kaviraj Goswami magyarázza a Chaitanya Charitamritában, ő mindig a szolgálat hangulatában van. And he serves the Lord in the spiritual world as Balaram. És a lelki világban Balarámként szolgálja a legfelső Urat. Further expands as the Mula Sankarshan. Aztán tovább kiterjed, mint a Mula Sankarshan. Who is manifest in Goloka Vrindavan. Aki megnyilvánítja Goloka Vrindában. Who further manifests as Mahasankarshan. És aztán megnyilvánul, mint Mahasankarshan. Who is manifest in Vaikuntha. Aki megnyilvánul Vaikuntán. Who further expands as the Karanodakshai Vishnu. Aki aztán kiterjed, mint Karanodakshai Vishnu. Who further expands as the Garbhodakshai Vishnu. Aki aztán kiterjed, mint Garbhodakshai Vishnu. Who further expands as Kshirodakshai Vishnu. Aztán kiterjed, mint Kshirodakshai Vishnu. And in all these expansions, Lord Balaram is assisting the Lord in the matter of creation. És mindezekben a kiterjedésekben az Úr Balarám segíti Krishnát a teremtésben. And then he also expands further as Anantashesha. És aztán tovább kiterjed, mint Anantashesha. And he renders service to the Lord in so many ways as Anantashesha. És olyan sokféle szolgálatot végez az Úrnak He's Anantasheshaként. even the bed of the Lord. He's Ő az Úr the ágya, pavitra, the sacred thread, a pavitrája, a szentelt zsinórja, seat. az ülőhelye. You're all Lord Balaram. Ezek mind az Úr Balarám. And Krishnadas Kaviraj Goswami explains that same Lord Balaram appeared as Nityananda to assist Lord Chaitanya in his pastimes. És Krishnadas Kaviraj Goswami magyarázza, hogy ugyanez a Balarám jelent meg az Úr Nityanandaként, hogy segítse az Úr Chaitanya kedveléseit. We won't go into all the details of these different manifestations of the Lord. If we do, we won't get into pastimes today. Nem fogunk ezekről a különböző kiterjedésekről részletesen beszélni, mert akkor nem jutnánk el a kezdelésekig. But there is extensive evidence given by Kaviraj Goswami in the Chaitanya Charitamrita of both Balaram and Nityananda's inspiration, motivation in service to the Lord. It was the highest ecstasy. And they wanted, and they tasted. De a Krishnadas Kaviraj Goswami a Chaitanya Charitamritában számtalan módon bizonyítja azt, hogy az Úr Balarám és az Úr Nityananda és a szolgálat legmagasabb extázisában merül el és ízleli meg In azt. fact, Kaviraj Goswami says it is a symptom of love of Godhead. That is the symptom. The highest symptom of love of Godhead is tasting the ras of rendering devotional service to Krishna. Sőt, azt mondja Krishnadas Kaviraj Goswami, hogy az Isten szeretetnek a legmagasabb rendű szimptomája az, hogy valaki elmerül a Krishnának végzett szolgálat ízének a kóstolásában. And he says that it is so high that Krishna himself wanted to taste it too. És azt mondja, hogy ez annyira magas rendű, hogy még maga Krishna is meg akarta ízlelni. And for that reason, he appeared as Chaitanya Mahaprabhu in order to taste. Mint Chaitanya Mahaprabhu, hogy meg tudja ízlelni. But he says this is the symptom: service, service, service. De azt mondja, hogy ez a szimptoma: szolgálat, szolgálat, szolgálat. And this is today's verse, Lord Nityananda. This is what he's saying here. És ez a mai vers, amit az Úr Nityananda itt mond. He's requesting everyone
please serve Sri Chaitanya Mahaprabhu, please chant his glories, please utter his name. Mindenkit arra kért, hogy szolgálják Sri Chaitanya Mahaprabhut, kérlek zengjétek a dicsőségét, énekeljétek a nevét. In fact, it's a verse which is very similar to the verse, what's it? Vaja Goranga, Kaha Goranga, Laha Goranga, Nama, Ye Jana Goranga, Se Vaja Haya, Amar Pranre. This is also, it's a song which is attributed to Lord Nityananda. Van egy másik nagyon gyönyörű dal, ami nagyon hasonlít ehhez, amit szintén az Úr Nityanandának tulajdonítanak, ugye ezek az ő szavai. Although I think it was Krishnadas Kaviraj Goswami, but it's attributed to Lord Nityananda. Azt hiszem, hogy Krishnadas Kaviraj Goswami írta, de az Úr Nityanandának Vaja tulajdonítanak. Goranga, please worship Lord Goranga. Kérlek, imádjátok az Úr Gorangát. Kaha Goranga, Laha Goranga Nama. Please worship Lord Goranga, please chant his names. Kérlek, imádjátok az Úr Gorangát, énekeljétek a neveit, And please render service to him. és kérlek, végezzetek szolgálatot neki. Anyone who adores my Lord Goranga, he is more dear to me than my own life. Aki csodálja az én Gorangámat, az kedvesebb nekem a saját életemnél. This was Lord Nityananda's mood. Ez volt az Úr Nityananda hangulata. His mood was always to spread the service of Lord Chaitanya, because he was always absorbed. Every fiber of his existence was in absorption, in service to Lord Chaitanya. Így minden el volt merülve az Úr szolgálatában, az Úr Chaitanya szolgálatában, a létének minden porcikájával. So Lord Nityananda appeared prior to Lord Chaitanya, and he appeared, as we know, in Ekachakra. Az Úr Nityananda az Úr Chaitanya előtt jelent meg, és ahogy tudjuk, Ékachakrában. He appeared as the son of Hadayoja and Padmavati. Hadayoja és Padmavati fiaként jelent meg. And they were none other than Vasudeva and Rohini. Akik nem különböztek Vásudevától és Rohinitől. Krishna Lila is described that they appeared again just as Rohini was the mother of Lord Balaram, she appeared again as Padmavati, as the mother of Lord Nityananda. Olvassuk, hogy aki Krishna Lilában Rohini volt, ő úgy jelent meg, mint Padmavati Chaitanya Lilában. It is described that when Lord Nityananda appeared, then just after his appearance, at that time, then all famine, all poverty, everything was destroyed by his appearance. És arról is olvasunk, hogy amikor az Úr Nityananda megjelent, akkor megszűnt minden éhínség és minden szegénység. In other words, by his appearance, immediately all auspiciousness was created. Vagyis a megjelenésével mindenféle kedvezőséget teremtett. And Lord Nityananda, he was the elder son of Hadayoja. És az Úr Nityananda volt Hadayoja legidősebb fia. And he was very, very dear to Hadayoja and Padmavati both. És nagyon kedves volt Hadayojának és Padmavatinak is. And not much is said about his birth. Nincs sok leírás a születéséről. But in the Chaitanya Bhagavat, a lot was said about his childhood activities. De a Chaitanya Bhagavatában sokat olvashatunk a gyermekkori cselekedeteiről. And the description that Vrindavan Das Thakur gives about his childhood activities is that Lord Nityananda was always absorbed in Krishna Lila. És azt olvassuk, hogy az Úr Nityananda mindig el volt merülve Krishna Lilájában. And the only thing that he would do with his friends is they would reenact all the different pastimes of Lord Krishna with És a barátaival máshogy csinált, mint hogy újra eljátszotta az Úr Krishna különböző ketteléseit. not only Lord Krishna, but also Ramachandra and Lakshman. Nem csak az Úr Krishnáét, de az Úr Ramachandráét is, és Lakshmanét And is. this was how they played. És így játszottak. In fact, many of the children who associated with Lord Nityananda in his youth, they spent so much time with Lord Nityananda playing with him that their parents became very distressed because they would never see their children. Sőt, a gyerekek olyan sok időt töltöttek az Úr Nityanandával, hogy együtt játszanak, hogy a szülők nagyon aggódtak, mert alig látták, olyan szomorúak voltak, mert alig látták a gyerekeiket. And they would always marvel at just how attached they were to Lord Nityananda. És mindig csodálták, hogy mennyire ragaszkodnak a gyerekek az Úr Nityanandához. So, of course, this is in Ekachakra, where Lord Nityananda appeared. Ez persze Ekachakrában volt, ahol az Úr Nityananda megjelent. Now, one thing that
Vrindavan Das Thakur brings out also in the Chaitanya Bhagavat about the different places where the Lord's associates appeared. Az egyik dolog, amire Vrindavan Das Thakur elmutat a Chaitanya Bhagavatában, azok a helyek, ahol az Úr társai megjelentek. He said that before the Lord appeared, he sent his associates to appear in many different places. Azt mondja, hogy mielőtt az Úr megjelent volna, elküldte a társait, hogy jelenjenek meg különböző helyeken. Although Lord Chaitanya himself appeared in Navadvip. Habár az Úr Chaitanya maga Navadvipben jelent And in meg. fact, it is stated that when Lord Chaitanya appeared in Navadvip, at that time, Lord Nityananda let out a roar that was heard throughout the whole universe. Sőt, azt mondják, hogy amikor az Úr Chaitanya megjelent Navadvipben, az Úr Nityananda akkorát kiáltott, hogy az egész univerzumot bezengte a hangja. He was there in Ekachakra. Lord Chaitanya appeared in Navadvip, but his roar was heard throughout the whole universe. Ő Ekachakrában volt, az Úr Chaitanya Navadvipben jelent meg, de a kiáltását az egész univerzumban hallani lehetett. And many people were stunned with, what is that sound? They began questioning, what is that sound? Some thought it was thunder. Sokan döbbenten nézték, hogy mi volt ez a hang. Volt, aki azt gondolta, hogy megdörgés volt. Demigods even heard it in the upper planetary systems. A félistenek is hallották a felső bolygókon. And then gradually some of the people began to identify that sound as having come from none other than Nityananda. És aztán voltak, akik be tudták azonosítani, hogy ez a hang, ez az Úr Nityanandától. But Vrindavan Das Thakur explains that the Lord sent his different associates to different places, and some people ask, why did they all just appear in Navadvip? Vrindavan Das Thakur mondja tehát, hogy az Úr elküldte a társait, hogy különböző helyeken jelenjenek meg, és felmerül a kérdés, hogy miért nem Navadvipben. Why did they apparently appear in impious places? Navadvip is a very pious place, but why did they apparently appear in very impious places? És miért jelentek meg olyan helyeken is, ahol nagyon hiányában voltak a jámbor tettek, ilyen bűnös helyek voltak, mikor Navadvip egy nagyon jámbor hely. And Vrindavan Das Thakur describes impious places as those places where the Ganga never flows. És azt mondja, hogy azok a helyek számítanak bűnös helynek, vagy nem jámbor helynek, ahol a Ganges sosem folyik. Not only those places where the Ganga never flows, but those places where the holy names of the Lord are never chanted. Nem csak azok a helyek, ahol a Ganges sosem folyik, hanem azok a helyek is, ahol az Úr neveit sosem éneklik. And Vrindavan Das Thakur specifically states that those associates were sent by Lord Chaitanya to appear in those different apparently impious places simply to purify those places. És Vrindavan Das Thakur magyarázza, hogy az Úr Chaitanya azért küldte el a társait, hogy ezeken a különböző bűnös helyeken jelenjenek meg, hogy megtisztítsák ezeket a helyeket. Because any place where the great devotees of the Lord appear, that everywhere around is purified by their presence. Mert azok a helyek, ahol a tiszta bakták megjelennek, megtisztulnak az ő jelenlétüktől. So some of his associates appeared in Burdwan, some of Lord Nityananda appeared in Ekachakra. Voltak társai, akik Burdwanban jelentek meg, volt, aki az Úr Nityananda Ekachakrában. And they were spread throughout many different places. És mindenfelé voltak. Simply to purify those places, and then gradually, at the right time, they all came to join Lord Chaitanya in Navadvip. Pusztán azért, hogy megtisztítsák ezeket a helyeket, és aztán a megfelelő időben mindannyian csatlakoztak az Úr Chaitanyához Navadvipben. Just as Lord Nityananda eventually came to join Lord Chaitanya in Navadvip, but that it was much later. Ahogy idővel az Úr Chaitanya is eljött, hogy csatlakozzon, az Úr Nityananda is eljött, hogy csatlakozzon az Úr Chaitanyához Navadvipben, de sokkal később volt. Lord Nityananda, he actually remained in Ekachakra until he was 12 years old. Az Úr Nityananda 12 éves koráig volt Ekachakrában. And during that time he manifested all these childhood pastimes which we spoke about, which was reenacting the pastimes of the Lord and the associations of his friends. És abban az időben nyilvánította meg a gyermekkori ketteléseit itt, azt, hogy az Úr Krishna ketteléseit idézte fel a barátaival. And then one time, Hadai Oja, of course not just one time, but actually it's described how much Lord Nityananda meant to Hadai Oja. He was afraid that Lord Nityananda, as he grew older, that he would leave. És az édesapja Hadai annyira ragaszkodott az Úr Nityanandához, hogy nagyon félt, hogy
mi lesz, ha fel fog nőni és el fog menni. Because he manifested the kind of symptoms that led Hadayoja into thinking that he's not going to stay around for long. Mert olyan szimptomákat nyilvánított, hogy Hadayoja arra következtetett, hogy nem fog sokáig maradni. So Hadayoja used to take Lord Niranjana with him everywhere he went. He would not let him out of his sight. És Hadayoja ezért mindenhova magával vitte az Úr Nityanandat, és soha nem vette le róla a szemét. He would go to the market, brought Niranjana with him. Piacra ment, vitte magával az Úr Nityanandát. Of course, that's when he could get him from his friends. Persze, amikor el tudta hozni őt a barátaitól. But otherwise, he always kept him within sight. De amúgy mindig rajta tartotta a szemét. Because he saw that this potential was there. Mert látta ennek a lehetőségét. And actually, Vrindavan Das Thakur describes that sometimes we see that great devotees of the Lord, they leave their family and they cause great separation. És Vrindavan Das Thakur azt is mondja, hogy van, amikor bakták elhagyják a családjukat, és a családnak nagyon fájdalmas az elvállás. He gave the example of just as Lord Ramachandra, he left King Dasarath. When he went off to the forest, King Dasarath felt very intense separation of Lord Ramachandra. Említi a példát, amikor az Úr Dasarathot otthagyta Rámachandra, és az Úr Dasarat nagyon